200 forinttal indultunk, ez pedig egy roller. Először szereztünk flakonokat, amiket beváltottunk, és utána vettünk egy ventilátort, amit meg eladtunk. Mint az előző videóban, elmegyünk flakonokat keresni. Kell egy kis pénz, és az lesz a terv, hogy a mai videóban még el is megyünk a piacra. Igen, nem maradjatok, elmegyünk el arra fel. Elmegyünk arra. Most, amit majd veszünk cuccokat, azt a piacon el fogjuk adni, és hát azért sokkal könnyebb a piacon eladni cuccokat, vagy elcserélni. Nézzük, és a kuka. Bye bye! Menjünk el arra a két kukához, és ha baj lenne semmi, akkor visszafordulunk, és akkor elmegyünk ott a hátra arra felé. Nézzük, 3, 1 és 0. Nézzük meg. Újságkukád, és nem lesz semmi, már semmi. És ott is van. Semmi. Menjünk vissza ahhoz a zöld kukához, abba lehetne. Please, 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 please. And nothing. Ott van. Hát eddig semmi. De azt nem lehet visszaváltani. De. Arra menjünk, ha nem. Azt sem hol vagyunk. Ott a suli, ott arra van suli. Nem menjünk el, nem inkább menjünk lefelé. De ott az a baj, hogy ott van egy suli. Ott egy rádió. Áramtaktika? Ja, franc. Akkor azt megtisztítjuk, és eladjuk. Elcseréljük. Szerintem így izélni, nem? De, nincs öntöm. most bemegyünk, jelentkezünk, hogy működik-e vagy nem. Na most teszteljük ki, működik elvileg, és most elvileg azt kell csinálni, hogy rá kell dugni telefonra, és akkor fog működni, szóval most azt megpróbáljuk, és akkor utána jelentkezünk. Hát kitettük a kukához, nem működött, nincsen semmi szerintem a kukában. Jó, nem is el is engedjük. Aha, itt vagyok. Már megjött! Aha. Jó! Bocsi. Jelzve. Nice. Megvástak. Na, ez micsoda? Hát gyűjtöttem az utcákon. Tényleg? Ez Aha. mennyi? Nagyon sok. Nagyon sok. És ezt mindegy gyűjtötted egyedül? Aha. Mi lesz a mai napon a terv? Mi lesz a terv? Hát, mindenféle. Mindenféle. Mondom úgy tervet, szerintem váltsuk be előbb, ne kezdjünk azzal, mert lehet még találunk. De menjünk el arra az úton, kört menjünk a ház körül, szerintem. És ezt akkor te hoztad előtte? De most ez full real, te gyűjtetted? Aha. Na most akkor indulunk. Hát, és New York-es izébe, New York-es táskába, akkor megmenjünk arra vagy arra. Menjünk erre játszóra? Na figyelj, akkor mondom, hogy a mai napon a terv az lesz, hogy most vagyunk 950 forintnál. Kb. 900. Kb. 1000 vagy kb. Ilyen 1000 van, mennyi? Úgyhogy kuka. Semmi nincs benne, mert azon gondolkodok, hogy hol lehetnének 50 forintosak. Amúgy írjátok be kommentbe, hogy amúgy szerintetek hol van a legtöbb 50 forintos a kukán kívül. Úgy mondom, eldobálják, vagy egy kukás telep. Hát most nem tudjuk egy kört igazából, most ott is egy kuka, nem sem minden látom. A buszmegállókban szokott lenni. Merre menjünk? Hol van buszmegálló? Menjünk oda fel, a rádiót láttuk még. Ahol a rádiót az ott volt. Igen. Nem menjünk oda. Párba és váltsuk be. Nézzük, mennyi pénzünk lesz. Most megyünk a spárba, és beváltsuk a pénzet. Menjünk a spárba, és akkor beváltjuk. Tippeljük meg szerintem mennyi pénzünk lesz. Kb. Ilyen sokat gyűjtöttem, szó ilyen. 2000, 1000 forint biztos 1000. Na itt vagyunk a spárnál. Egyben menjünk beváltani, nem? Ja. Na, akkor most elkezdődik a... Megtelt, azt mutatta. Megtelt, ez komoly. És mit csináljunk? Volt jutalmány, meg tudjuk be. Mindjárt szerintem most ment be a csaj. Most kiüvítik. Jó, akkor bocsánat, betelt a PET palack és a... Jó. Amúgy itt van egy csomó kuka, és itt figyelj meg, szerintem ez 50 forintos lesz. Ez biztos az. Beengedtünk egy nénitelénk, és neki csak 3 üvege volt. És egy fél órát vártunk, hogy
kijönnek is kirúgítség, szóval hát most nagyon sok időt elvett a időnkből, szóval most folytatjuk tovább. Már 1000 forintnál járunk. 1500 biztos lesz, vagy több. Mennyi van még? A guys megvannak, ez összesen 3000 forintunk. 3000 forintunk. Jó, most akkor megyünk beváltani, és külön, ez nem a pénz, nem ebből a pénzből, ezt külön vesszük majd. Skibidi toilet. Szóval ezt fogjuk venni, és amúgy itt még lehet nézegetni cuccokat. Na megvan, amit vettünk, azt nézzük. 1950 forint, most mehetünk, és most van akkor mennyi pénzünk? Több mint 3000, vagy most menjünk vissza a spotunkhoz, és akkor megosztjuk a cuccokat. Ezt figyeljetek, visszajáróba, nézzétek milyen 200-as kaptunk. Ezt szerintem most 200-at ér, és el tudjuk adni 500-at, és ide kaptunk legutóbb, amit megkérdezzünk néniket, például azokat, hogy kell-e valami segítség, hogy kell-e valamiben segíteni, mert hogy ez lesz a feladat. És most arra gondoltunk, hogy a következő videókban azt fogjuk csinálni, hogy az első, kitenni, nem tudom, mondjuk Instagramon, vagy ilyen plakátokat csinálni, hogy kutyát sétáltatunk, és 15 perc séta 500 forint. Na, és akkor ezt megcsináljuk. Akkor a másik, hogy kell-e valamiben bármire segíteni, mondjuk ablakmosás, autótakarítás, ilyenek, ez plusz 1000 forint, hogyha az egészet megcsináljuk, és akkor a harmadik mondjuk, hogy kivinni a szemetet, vagy bármilyen házi munkában segíteni, és most is kérdezzük nénitől, azoktól, akik ott állnak. Kívánok! Bocsánat, lehet egy kérdésem? Bármiben, amiben tudnék segíteni esetleg, az előbb kérdeztem meg egy nénit, hogy meg kettőt igazából, hogy kell-e valamivel segíteni bármi. Hát azt mondták, hogy nem. Mi nem mondjuk fel, és megyünk tovább. És amúgy azt kérdeztem meg, hogy kell-e kivinni szemetet, vagy igazából hallottátok szerintem. És akkor most megyünk, körbenézünk, és amit az első fontos dologot, amit akartam mondani, amit most elfelejtettem, ugye először is elmagyarázza, ez lesz a terve, ez biztos, hogy így fogjuk csinálni. Megkérdezzük, hogy jó napot kívánok, egy olyan kérdésem lenne, hogy kell-e valamiben segíteni, és hogy mondom neki, hogy azért, mert hogy csinálunk egy olyan challenge-et, hogy 200 forinttól indulunk, és egy rollert fogunk belőle venni, és mondom neki, és akkor mondom nekik, hogy és akkor bármivel, amit tudna támogatni minket, mondjuk egy tárgyba, ami nem kell önnek, vagy esetleg egy kis 200 forintos vagy 50 forintos, és akkor ezt megkérdezem, és akkor, és akkor így. De akkor közben most itt leszünk. Na most még mi a Pepco-ba? Ja, akkor mondjuk ez ilyen tisztítószer, tudom, mondjuk nézd mondjuk egy ezzel mondjuk lebúsni az ablakot. A kurva életben. Ja, mondjuk. 550 forint. Ne, inkább ezt adjuk. Nézzem neki ilyen jól, ennek 200 forint, jó, oké. Akkor ez lesz az első dolog, amit veszünk, és ezzel fogunk tisztítani a mezőjéket. Ez mi? Na most szerintem meghagyjuk a videót. Na, megvan a szivacs. Akkor most szerintem elköszönünk, és akkor ennyi a videónak. Szerintem ennyi lett az összeg. A mai napon ennyi volt. Szóval akkor sziasztok, srácok! Bye!